Jó estét kívánok! Önök a Kecskeméti Televízió híradóját látják 19 órakor. Nézzük, miről lesz szó a mai híres hírekben. Ömlött a víz a kecskeméti víztoronyból ma reggel egy meghibásodás következtében. Ma reggel elindult a lomtalanítási akció Kecskeméten. 54 kukás autó szállítja a felesleges hulladékot. Június 1-én indul az idei nyári diákmunkaprogram, amely a kecskeméti diákok számára is elérhető. Ömlött a víz a kecskeméti víztoronyból ma reggel. Egy meghibásodás következtében nagy mennyiségű víz folyt el, Kecskemét és környéke vízellátását pedig két vízműtelep vette át. Óriás tócsák és vízfolyások mutatták reggel az Ipoly utcában, hogy valami gond van a víztoronnyal. A szakemberek becslése szerint 300-350 köbméter víz folyhatott el rendkívül rövid idő alatt a víztorony bejáratán keresztül. A Bácsvíz munkatársai reggel 8 óra 5 perckor érzékelték az egyes számú vízműtelep vízműgépházában, hogy a víztoronyban meghibásodás történt. A meghibásodást az okozta, hogy egy alkatrész, egy úgynevezett gumikompenzátor hibásodott meg, az anyag elfáradt, és ennek következtében egy lyuk keletkezett ezen a gumikompenzátor felületén, ahol a nagy nyomásnak köszönhetően rendkívül gyorsan sok víz tudott távozni. Az anyagi kár milliós nagyságrendű, elektromos berendezések is víz alá kerültek. A kecskeméti vízellátóhálózathoz nem szükséges a víztorony működése. A hiba elhárítás idejére a két vízműtelep tudja biztosítani az egyenletes nyomást. Most tehát az a kockázat állt elő, hogy víztorony nélküli üzemmódban egy esetleges vízműtelepi áramszünet esetén nagyon hamar lecsökkenne a víznyomás a hálózatban, ezáltal a vízszolgáltatás megszűnne vagy akadozna. Szerencsére a Bácsvíz szakemberei az idei évtől egy új eszközzel igyekeznek a problémákat még a bejelentések előtt elhárítani. Ezek azok a nyomásmérési pontok, amelyek Kecskeméten telepítésre kerültek. Ez a több mint 30 pont valós időben küldi az adatokat a nyomásváltozásokról a központi számítógépre. Ha valahol hiba történik, azonnal látják az applikáció segítségével. A 130 ezer ember és a tűzi vízellátást biztosító kecskeméti víztorony javítása várhatóan estig is eltart. A meghibásodás a fogyasztókat nem érintette, a vízszolgáltatás folyamatos volt péntek délelőtt. Ma reggel elindult a lomtalanítási akció Kecskeméten. A szolgáltató cég 195 dolgozóval és 54 kukásautóval szállítja el a háztartásokban feleslegessé vált hulladékot. A szolgáltató a mai nap tapasztalatai alapján nyomatékosan kéri a lakosságot arra, hogy műszaki berendezéseket, veszélyes hulladékokat ne tegyenek ki a házak elé, mert azt nem fogják elszállítani. Van, ahonnan már elszállították, és van, ahonnan még nem a háztartásokban feleslegessé vált lomokat Kecskeméten a Limlom akció első napján. A Duna-Tisza közi hulladékgazdálkodási Kft. Teljes kapacitással üzemel pénteken kora reggeltől szombaton a késő esti órákig. Az első nap tapasztalatai vegyesek, tudtuk meg a társaság képviselőjétől. A munkanap ellenére sokan kitették a gyűjtőpontokra az ingatlanokon feleslegessé vált hulladékokat, viszont néhány helyen a felhívás ellenére voltak tévé, hűtők és egyéb veszélyes hulladéknak számító anyagok. Ezeket nem szállítja el a társaság. A kukásautók folyamatosan járják az első ütemben kijelölt területeket. A szolgáltató arra kéri az ingatlan tulajdonosokat, hogy szombaton délig mindenki tegye ki lomját a közterekre, jól megközelíthető helyekre. A társaság arra számít, hogy rekordmennyiségű hulladék gyűlik majd össze a két nap alatt, hiszen ebben a formában most van utoljára lehetősége a lakosságnak megszabadulni a feleslegessé vált nagyobb méretű berendezési tárgyaitól, bútoraitól. A jövőben ugyanis erre csak a házhoz menő rendszerről elérhető. Június 1-én indul az idei nyári diákmunkaprogram, amely a kecskeméti diákok számára is megteremti a lehetőségét egy kis zseppénz megszerzésére, nyaraláshoz vagy a következő tanév kiadásainak fedezéséhez. Újdonság, hogy az önkormányzat és intézményei mellett már vállalkozásokhoz is lehet majd menni dolgozni. A havi kereset akár a 135 000 forintot is elérheti.
Ezek a diákok két évvel ezelőtt egy önkormányzati cégnél, a Városüzemeltetési Kft-nél dolgoztak a nyári szünetben. Mivel rövidesen vége a tanévnek, ismét megnyílik ez a lehetőség azok számára, akik elmúltak 15 évesek és rendelkeznek szülői engedéllyel. Az utóbbi évek tapasztalatai alapján egyre több diák vállal munkát a szünidőben. Megyénkben 2015-ben 765-en, tavaly pedig már 1400-an dolgoztak hosszabb vagy rövidebb időszakot a nyári szünetben. Eddig csak a polgármesteri hivatalokban, illetve önkormányzati intézményekben volt lehetőségük 6 órában elhelyezkedniük. Ettől az évtől viszont már vállalkozásoknál, a mezőgazdaságban vagy a vendéglátásban is. A megyei kormányhivatal foglalkoztatási főosztályának vezetője szerint a 2018-tól életbe lépett változások révén, akik cégeknél helyezkednek el, többet kereshetnek. Az újonnan belépő mezőgazdasági és vendéglátós munkáltatók részére pedig 8 órás foglalkoztatásban, a bér és a hozzá kapcsolódó szociális hozzájárulásnak pedig a 75%-a kerül megtérítésre. A diákok általában 2 hétre, legfeljebb 1 hónapra szoktak munkát vállalni. Utóbbi esetben akár 135 000 forintot is kereshetnek. Az érdeklődő fiataloknak, csak úgy, mint az őket foglalkoztatni szándékozó intézményeknek, illetve vállalkozásoknak, a területileg illetékes munkaügyi hivatalokban kell regisztrálniuk. A jelentkezéseket június 1-je után várják, az első diákok pedig június 18-án állhatnak majd munkába. Megnyitotta új telephelyét a Kite ZRT. Az 1,2 milliárd forintos beruházás 3 év alatt valósult meg. A cégnél minden eszközt és információt be lehet szerezni, amely a mezőgazdasági ágazatot érinti. Ha Beethoven a zene Mozartja, akkor a Kite a magyar mezőgazdaság Mercedes-e. Ezen szavakkal nyitotta meg Szabó Levente vezérigazgató a Kite ZRT új telephelyét Kecskeméten. A cég Magyarország legnagyobb mezőgazdasági integrátora. Ezt mi sem bizonyítja jobban, mint az, hogy ennek a vállalkozásnak 270 milliárd forint az árbevétele. Az új telephelyen mindent meg lehet találni, és minden olyan információt meg lehet tudni, amely a mezőgazdasági ágazatot érinti. Az erőgépek közül a traktorokat és a kombányokat, ehhez kiegészítésképpen nyilvánvalóan mindenféle munkagépet, permetezőtől elkezdve a talajművelő gépeken át egészen a környezetápolás technikai gépekig, tehát ráülős fűnyírók, például tolókaros fűnyírók, de a kertészetben használatos nagyon egyszerű metszólók, amelyek ma már új technológiát képviselnek. Ez a cég a mezőgazdasági területeknek körülbelül a felére értékesít a partnerkörén keresztül inputanyagokat, műszaki megoldásokat és beruházási termékeket. A mezőgazdaságban, illetve azon belül is a kertészetben dolgozók számára sokat tud nyújtani, nem csak a termékek kapcsán és nem csak az inputanyagok kapcsán, hanem egy szaktanácsadási rendszert indítottunk el 2016-ban a szántóföldi növénytermesztés kapcsán a precíziós gazdálkodás területén, és emellett most már mint új irány a kertészetben is szeretnénk ezt a szaktanácsadási rendszert útjára indítani. A mezőgazdászokon keresztül tehát Kecskemétnek is fellendülést hoz a Kite ZRT. A cég azonban tervezi a bővítést, a telek hátsó részén 2019-2020-ban szervizműhelyeket építenek majd ki. A témával bővebben a Kiemelő című magazin műsorunkban foglalkozunk majd. Varázslat tanúi lehettek ma a Bács-Kiskun megyei Katona József könyvtárba látogató óvodás csoportok. Ők voltak az első gyermekek, akik betehették lábukat a mesekuckóba, ahol a már jól ismert Meseország szereplői laknak. A könyvtár új közösségi helysége lehetőséget teremt a meseolvasásra, az élőszavas mesemondásra és a bábjátékra is. Mivé varázsoljunk benneteket? Mit szeretnénk? Boldogan vették birtokba a Katona József könyvtár mesekuckóját az óvodás gyermekek. Zenés kísérettel lépdeltek a miniatűr meseszoba felé, ahol már minden készen állt egy jó kis bábjátékhoz. De szép is a mackó élet, ad az erdő, málnát nézett. Sokan tudják, hogy a könyvtár hosszú évtizedek óta meseországként is működik. E varázsvilág szereplőinek alakítottak ki egy otthont. Egy külön meseszobát szerettünk volna úgy megálmodni, hogy a gyerekek, felnőttek egyaránt tudják ezt használni. Most, hogyha belépünk majd ebbe a térbe, akkor lehet látni, hogy egy nagyon meleg, nagyon barátságos, puha leülőhelyek, átalakíthatók, hasonló játszó sokféle fajta funkcióra, és elsősorban a mese áll majd a középpontjába, ami most kibővül egy bábozási lehetőséggel is.
A meseszoba hangulatos, meghitt légkört teremt az élőszavas mesélésnek, amelynek népszerűsítése kitűzött cél. Különös tekintettel azokkal a kismamákkal szeretnénk foglalkozni, akiket most újként az élő mese mondásra szeretnénk tanítani, a gyerekeknek ez már nagyon jó megy, hát ha sikerül majd a fiatal felnőtteket is bevonni ebbe, hogy ne csak a mesekönyvből meséljenek, hanem élőbe is meséljenek a pici gyereküknek. Az élőszavas mesélés közben a gyermek jobban tud figyelni, és a szülő is látja a gyermek reakcióját a mesére, hangsúlyozta a könyvtár igazgatója. Az elnyert mintegy 49 millió forintos uniós támogatásból az elkövetkezendő 2 évben további közösségi tereket alakítanak majd ki, és folytatódik a könyvtár fejlesztése a különböző olvasói körök minél teljesebb körű kiszolgálása érdekében. A Gong Rádió és a Best FM a két leghallgatottabb megyeszékhelyi rádió, a Nemzeti Média és Hírközlési Hatóság legújabb felmérése szerint. A megyei jogú városokra vonatkozó rádiós közönségmérés 2018 első negyedévének hallgatói szokásait vizsgálta. A Gong Rádió átlagosan több mint 47 ezer rádió hallgatót ér el műsorával, már ezzel az adattal is dobogós helyet szerezve a megyeszékhelyi rádiók versenyében. Az NMHH legutóbbi megyeszékhelyeket vizsgáló kutatásának összesített eredményei alapján a kecskeméti rádió a legkedveltebb. Érdekes adat, hogy Kecskemétnél jóval nagyobb lakosságú településeken működő adók csak néhány méréstípus esetében képesek megelőzni a Gong Rádiót. Az első helyen végzett Best FM a közel kétszer akkora Debrecenben is csak 61 ezer főt ér el. A Gongot a 15 és 39 év közötti korosztály kedveli a leginkább, itt a rádiót nap mint nap hallgatók 63,2%-a választja a műsorukat. A teljes korosztály tekintetében is a hallgatók csaknem kétharmada, 61,7% választja a 96,5-es frekvenciát. Családi napot tartottak ma a Damjanich János Általános Iskolában a diákok és hozzátartozóik számára a Városi Támogatási Program keretén belül. Egész nap ügyességi és sportjátékok, vasútmodellezés, pingpong és íjászat várta a 104 főt számláló diákságot és családjaikat. Déltől a gyerekek kipróbálhatták Toma és csapata történelmi játékait. A délután folyamán sztárvendégek érkeztek a kecskeméti iskolába Katus Attila és Buli Dorina személyében. Egy igazi profi sűrlány Ferenc pedig drift bemutatót tartott. A babgulyás és az amerikai fánk mellé egy vállalkozó több ládányi gyümölcsöt ajánlott fel a gyerekeknek a vidám naphoz. Az iskolában sok nehéz sorsú gyermek jár, akiknek az iskolai programok jelentik az egyetlen kikapcsolódási lehetőséget. Ezért is tartotta fontosnak a vezetőség, hogy létrehozzák a Halasi úti általános iskoláért alapítványt, amely pontosan ezen célok megvalósításában segít. Jótékonysági vacsorát rendezett a Bács-Kiskun megyei KDNP szervezet és a Kecskemét városi KDNP ma este a Református új kollégium éttermében. A befolyt összegből a helyi görögkatolikus egyházat támogatják. Új görögkatolikus templom építésére gyűjtötték az adományokat. A cégek vállalkozások által felajánlott borokat, festményeket is árverésre bocsátottak az est folyamán. Az összegyűlt pénzt előzetes munkákra, szervezésre fordítják majd. A rendezvényen Radics Sándor címbalom művész gondoskodott a résztvevők jó hangulatáról. A görögkatolikus egyház hosszú évek óta jelen van Kecskeméten, de csak a rendszerváltás után 10 évvel szerveződtek újra. Jelenleg a Zimai utcán van közösségi házuk, kápolnájuk, de a Leskovszki hangszergyűjtemény volt épületében is szeretnének ezúttal berendezkedni, tájékoztatta szerkesztőségünket Mák Kornél alpolgármester, aki hozzátette, az egyház és az önkormányzat között már folynak a tárgyalások. Fussunk össze egy jó ügy érdekében, hirdeti a hétvégi jótékonysági futás mottója. A cél az, hogy felhívják a figyelmet, mennyire fontos a Lánchíd sportpálya felújítása. Szombaton délután 3:45-kor lesz a gyülekező a főtéri 0 km kőnél, majd közös bemelegítés után 17:30-kor indul neki az embersereglet, hogy lefussa a több kilométeres távot. Az útvonalon, amely a főtértől kezdődően a Kápolna utcát, Irinyi utcát és az Akadémia körutat is érinti, néhány perces útlezárásokra számíthatunk. A futók rendőri felvezetéssel jutnak majd el a sportpályához 6 óra körül, és a különböző kereszteződésekben, elágazásokban is várható a biztonsági emberek jelenléte.
A forgalomban mindez néhány perces lezárást jelent majd egy kereszteződésben, ígérik a szervezők. Az iskola pályáján teszik meg az utolsó kört, majd a résztvevők családi nap keretében engedhetik ki a fáradt gőzt. Az eseményről, melynek főbédnőke Szemereiné Pataki Klaudia polgármester, hétfői híradónkban bővebben is beszámolunk. 91-72-re győzött a rájátszás negyedik meccsén a KTE Duna Aszfalt férfi kosárlabda csapata a Körmend ellen tegnap este a Messzi István sportcsarnokban. A fordulót követően mindkét csapatnak két győzelme van, így az utolsó körmendi meccs dönt az elődöntőbe jutásról. Jól kezdődött számunkra a meccs, egy 8-0-ás sorozattal indított a Kecskemét. Így már a meccs elején kénytelen volt időt kérni Konstantinides. A negyed felére 10-7-re zárkózott a Körmend, lendületünk azonban nem hagyott alább. Sokat hibázott ellenfelünk, így hamar 10 pont lett a különbség, amit a 10. percre 16-ra növeltünk. 26-10 volt az állás. A második játékrészben is a Kecskemét diktálta a játék ritmusát. A 15. percre 20 pont lett az előnyünk, a 17-re pedig a 30 egységet is megdöntötték a hazaiak. A félidőre 53-27-es állással mehettek a klubok. A fordulást követően kiegyenlítettebb küzdelmet láthattak a szurkolók. A Kecskemét 24, a Körmend 23 pontot szerzett a harmadik negyedben. 77-50-et mutatott az eredményjelző tábla a 30. percben. A záróetapra a lényegi kérdések eldőltek. Az utolsó negyedre lehetőséget kaptak fiataljaink is. Végül 91-72-re győzött a KTE Duna Aszfalt. Ezek a fiúk olyan sportemberek, olyan teljesítményt raktak ma le az asztalra, ami a mi szintünkön, én azt gondolom, hogy nem találok rá jelzőket. Hát egy körmendet, aki az egész meccsen egyébként agresszívan játszott, hiszen a végén se cseréltek bele, nem mondhatom, hogy feladták, az edzőjük hajtotta őket, ilyen magabiztosan megverni, csak a gratulációjára a játékosoknak. A playoff 5. meccsét szombaton játsszák Körmenden. Aki nyer, az jut a négy közé. Most pedig nézzük a mai nap legfőbb híreit, még egyszer röviden. Ömlött a víz a kecskeméti víztoronyból ma reggel. Egy meghibásodás következtében nagy mennyiségű víz folyt el. Kecskemét és környéke vízellátását két vízműtelep vette át. Ma reggel elindult a lomtalanítási akció Kecskeméten. A szolgáltató cég 195 dolgozóval és 54 kukásautóval szállítja el a háztartásokban feleslegessé vált hulladékot. Június 1-én indul az idei nyári diákmunkaprogram, amely a kecskeméti diákok számára is elérhető. Az ügyes tanulók akár 100 000 forintnál is nagyobb fizetést kaphatnak. Birtokba vették a gyerekek a Bács-Kiskun megyei Katona József könyvtár mesekuckóját. A könyvtár új közösségi helysége lehetőséget teremt a meseolvasásra és a bábjátékra. Önök a híres híreket a Kecskeméti Televízió híradóját látták. Híróránkat a Kiemelővel, a Kecskeméti Televízió közéleti magazinjával folytatjuk. Mai műsorunkban vendégünk Kurdi Viktor, a Bácsvíz ZRT elnök vezérigazgatója, akivel nem csak a mai csőtörésről beszélgetünk majd a víztoronyban, de az új fejlesztésekről is szó lesz, amelyek segítségével tényleg hatékonyan el lehet hárítani a hibákat. Megmutatjuk azt is, hogyan lehet könnyedén levetkőzni a stresszt, és miért veszélyes, ha a családunkon csattan az ostor a külvilág hibáiért. És a mai napon jó hírt kaptak a gazdák is, hiszen újabb innovatív módszerek válnak elérhetővé a kecskeméti gazdálkodók számára egy komoly céges beruházás révén. Olvassák és nézzék hírportálunkat a címhíres.hu. A híres híreket ma 21 és 23 órakor, éjszaka a képújság idejében 2 óránként, valamint reggel 7 és 9 órakor ismételjük meg. A 7 című heti hírösszefoglalót szombat és vasárnap 19 óra 30 perckor, illetve hétfőn reggel 7 és 8 órától láthatják. Friss hírekkel legközelebb hétfőn este 7 órakor várjuk Önöket. Én megtisztelem, köszönöm szépen mai megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!
Szombaton hosszabb napos időszakokra mindenhol számíthatunk, de záporok, zivatarok is ismét több felé kialakulnak. Hajnalra sok felé párássá válhat a levegő. Reggel 15, napközben 29 fokot mérhetünk majd. Nem lesz front térségünkben. Vasárnap is kialakulhatnak elszórtan helyi jellegű záporok, zivatarok, de már kevesebb csapadék valószínű, napsütésből sem lesz hiány. Délutára 30 fok köré melegszik a levegő. Hétfőn is sok napsütés valószínű, a legmagasabb hőmérséklet 30 fok felett lesz. Fronthatás nem várható.